Én szerintem a világbéke ott kezdődik, hogy igenis azt a követőtábort, azokat a lányokat, akik rájuk figyelnek, megtanítsák arra, hogy mik a valódi értékek. Hát szerintem egy-egy napi jó cselekedet már közelebb viszi a világot ahhoz, hogy ez egy jobb hely legyen. A járvány véget ért, így az idei királynőt június 11-én újra egy látványos showműsor keretein belül választjuk meg. A gyönyörű szép versenyzőknek felteszünk pár kérdést, többek között azt, hogy mit gondolnak egy szépség királynő mit tehet a világ békéért. Szebbnek vagy okosabbnak tartod magad? Okosabbnak. És miért? Hát, mert igazából úgy gondolom, hogy a szebb az teljesen szubjektív, így most kimondanám meg, hogy ki szebb, ki nem. Az okosság meg hát ez nyilván látható, meg az intelligencia is fontosabb is. Hát ez egy nehéz kérdés, szerintem egy nőben mind a kettőnek meg kell, hogy legyen, úgyhogy én nem úgy válaszolnék erre a kérdésre, hogy szerintem egálban vagyok. Mit szeretsz a legjobban és a legkevésbé magadon vagy magadban? Nagyon szeretem a magasságomat, korábban ezzel nem voltam megbarátkozva, viszont most arra ez a kedvencem talán magamon, és olyat nem tudnék mondani, amit nem szeretek magamon, próbálok mindennel megbarátkozni. A szépségpöttyöm, amit a legjobban és leginkább nem szeretek magamban. Néha túlzásba esek a maximalizmusommal, és teljesen felesleges. Én szépnek látom magamat úgy összességében, amit a legkevésbé szeretek, az a fülem, de ezt el lehet takarni. Miért gondolod azt, hogy neked kell megnyerned ezt a versenyt? Nem mondanám, hogy azt gondolom, hogy nekem kell megnyernem a versenyt, nem titok, szerintem mindenki lepörgette a fejében, hogy mi lenne, hogyha megnyerni a versenyt, de nagyon sok szép és okos lány van itt, szóval abszolút mindenki esélyes. Manapság már ugye teljesen változott ez a testideál, meg ez a szépségideál is, ami eddig volt, és igazából szerintem én teljesen egy normális lány vagyok, én természetes vagyok, nincsen semmilyen beavatkozásom, edzek nyilván, hogy minél jobban nézzek ki, de én teljes mértékben természetes vagyok, és szerintem ez a legfontosabb egy királynőnek, hogy természetes legyen. És igazából én ezt tudnám képviselni. Mert egy olyan dolgot képviselek, ami minden fiatal számára szerintem nagyon fontos. Én azt vallom, hogy nagyon fontos, ez klisének hangzik, hogy merjünk nagyot álmodni és merjük megvalósítani az álmainkat, viszont én az ez előtti lépésre szeretném a figyelmet felhívni, és az pedig az egészség, mind a mentális, mind a fizikai egészség. Mit tett egy szépség királynő a világ békéért? Hát szerintem egy-egy napi jó cselekedet már közelebb viszi a világot ahhoz, hogy ez egy jobb hely legyen. Úgy gondolom, hogy az apró dolgok is, például, hogy se segítünk az embertársainkon, már nagy segítség a világnak. Összességében ez egy annyira nagy dolog, hogy nem egy ember fog ezért felelős lenni, viszont nagyon fontos, hogy mi a környezetünkhöz, hogy viszonyulunk, és hogy mennyire mutatunk példát. Mosolyognak, a világbéke azért egy elég összetett dolog. Én szerintem a világbéke ott kezdődik, hogy igenis azt a követőtábort, azokat a lányokat, akik rájuk figyelnek, megtanítsák arra, hogy mik a valódi értékek, és hogy mi az, amiben tényleg kell foglalkozniuk, és felejtsék el az összes többi dolgot, úgyhogy ez egy nagyon-nagyon fontos és nehéz feladat. Az én ruháim általában egy ilyen műsornál azért inkább a háttérben vannak. Nem az a célom, hogy akkor én szerepeljek, hanem inkább az, hogy a lányokat tudjuk megmutatni minél szebben, egy egységes képre is törekszünk. Úgyhogy az esti ruháknál a rózsaszín színek árnyalatai lesznek, a csillogás az nagyon fontos az esti túrba. A nemzeti ruháknál pedig egy nagyon modern csomagolást szeretnék most megmutatni. Magyar motivumokat fogok használni, de átemelem igazából egy couture irányba. Szerintem egy királynő sokkal összetettebb annál, mint hogy elég, hogy valaki szép. Mert hogy ez egy olyan feladat, ami tényleg egy éven át nagyon sok mindennel jár.